A komáromi gyógyfürdő június 29-én szombaton délelőtt 10 és délután 3 óra között egészségnapot szervez. A helyszínre látogatók ingyenesen részesülhetnek vérnyomásmérésben, vércukormérésben és tanácsot kérhetnek dietetikustól is, aki a helyes táplálkozással kapcsolatos tudnivalókkal gazdagítja a megjelenteket. Emellett masszázsal is szolgálnak majd. Szeretettel várnak minden érdeklődőt. Rossz idő esetén az egészségnap egy későbbi időpontban kerül megrendezésre. Televízne vysielanie je súčasťou projektu pod názvom Informáciou cez hranicu v prihraničnom regióne Pons-Danubí Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region, ktorý sa realizuje v rámci programu cezhraničnej spolupráce Maďarská republika, Slovenská republika. Az elkészült műsor az információval a határon át a Pons-Danubí régióban Crossing Borders by Information in the Pons-Danubí Border Region című projekt részeként a Magyarország-Szlovákia határon átnyúló együttműködési program támogatásában valósul meg.